Folytatjuk pénteken megkezdett beszélgetésünket Hornyik Miklóssal, nemzetünk jövőjének sorskérdéseinek talán egyik legkényesebb éről, telepítéspolitikánkról. Szervusz Miklós! Szervusz, és köszöntöm a tisztelt nézőket! Hát nagyon sokan reagáltak a pénteki műsorra. Van egy kedves és nagyon kitartó nézőm, külföldön él, Bognár Elizabeth, akit innen is szeretettel köszöntök. Hát ő például azt írja, hogy ő egyébként azon kevesek egyike, aki rengeteget tesz a magyarságért, most például a csángó magyarok megmentésért. Kiváló, nagyszerű asszony. Ő azt írja, hogy a nemzet részévé kell tenni az 5 milliós külföldön élő magyarságot, és akkor majd jönnek. Tudja, hányan jönnének haza boldogan, ha biztonságban éreznék magukat? És hát folytatja, Kanadában 98-ban világosan megmondtuk Orbán Viktornak, ha a külföldi magyarok megkapják a szavazati jogot, nem kell aggódni, minimum 12 évre be vannak betonozva. Nem adták meg, nem is akarták. Hogy mi volt a szándék akkor, az ma már mellékes. Erről magamnak is hasonló a véleményem. Én azt hiszem, most abban a pillanatban vagyunk, a magyar történelmek abban a pillanatában, amikor ismét nagyoknak kellene lennünk, egy kicsit bátrabbaknak, mint amilyenek eddig voltunk. József Attilát folytatván kiterítenek úgyis. Hát a jövőnkért valamit tenni kellene. Hosszú távú, évtizedekre szóló, vagy akár egy egész évszázadra szóló magyar visszatelepítési politikát, stratégiát kellene megfogalmazni. Én arra gondolok, hogy elsősorban a sziget magyarságot, a szórvány magyarságot kell megmenteni, és mivel a világon senkire nem számíthatunk, csak önmagunkra, a magyar kormány kötelessége lesz a legjobb szakemberek bevonásával ezt a munkát elvégezni, és ezt a tervet körvonalazni. 1992-ben a magyarok harmadik világkongresszusán, világtalálkozóján elhangzott egy javaslat, hogy hát meg kellene hívni Magyarországra a 12 legsikeresebb magyart a világból. Ezek üzletemberek, milliárdosok, világhírű tudósok, akikkel mi büszkélkedhetnénk. És akkor Csory Sándor a rá jellemző szelíd öniróniával azt mondta, hogy rendben van, meghívjuk a 12 leghíresebb magyar, de mi lesz a 12 legsikeresebb magyar, de mi lesz a 15 millió sikertelen magyarral? Hát nekünk most valóban erre kell gondolnunk, Bognár Elizabeth javaslata nyomán. Én elsősorban azt tartanám fontosnak, hogy a magyar királyság, a magyar birodalom területén soha nem élt csángó magyarokat kellene megmenteni. 1929-ben, amikor Domokos Pál Péter, kiváló csángókutató, Bartók Béla biztatására elment a Csángóföldre magyar népzenei emlékeket gyűjteni, még 100 000 csángó magyarról beszélt, ma már körülbelül 60 000-re apadt a lélekszámuk. A magyarság legősibb, legarchaikusabb nyelvén beszélő, csodálatos kincseket őrző nemzetrészünkről van szó, meg ki kellene dolgozni egy áttelepítési tervet, természetesen szigorúan önkéntes alapon, aki Magyarországra akar jönni, lehetővé kell tenni ezt, és nem csupán kettős állampolgárság formájában. Na most én nagyon jól tudom, hogy ez ma disszonánsan hangzik, hiszen mindenki elhitte ezt a liberális maszlagot, hogy multikulturalizmus. Erről nincs szó. Nekünk a magyar nemzet egészében kell gondolkodnunk, és akit lehet, haza kell szólítanunk. Magyarország most szegény, kiszolgáltatott, de nem kell, hogy mindig ilyen legyen, és hát merjünk nagyot álmodni. Tehát egy 100 éves visszatelepítési tervre volna szükség szerintem. Igen. Hát ugye a bevándorlási politikánk is olyan, amilyen, nem amilyenek, mert ha rajtunk múlna, nyilvánvalóan nem történne meg az, amit például Nagykanász Anna Karolina Földid, egykori Földid Szabadkáról ír. Igen. Éveket kellett várniuk, miközben más idegen népek pillanatok alatt megkapták és a belügyminisztérium, a magyar állampolgárságot, és a belügyminisztériumban az egyik hivatalnok, egy kedves hölgy bizalmasan megmondta, hogy bizony, igen, vannak népek, akik azonnal megkapják, és vannak, akik nem. Sajnos a határon túli magyarok éveket várnak, de ismerek én egy albán barátom, akinek magyar a felesége, 5 gyereke van, tehát a hazának 5 gyereket is adott, és a mai napig sok-sok éve nem kaphatja meg a magyar állampolgárságot. Miközben ugye beszélnek itt mindenféle titkos tárgyalásokról, megállapodásokról, idegenek betelepítéséről. Ezek a magyar kormányok, amelyekről beszélünk,
Elsősorban a korábbiakra gondolok, de hát azután a rendszerváltoztatás után is nem nemzeti érdekeket képviseltek. Multinacionális tőkét és a multinacionális világot szolgálták ki. Az új magyar kormánynak szembe kell azzal néznie, hogyha nem fogadja el a magyar sorsérdekeket kiinduló pontként, akkor 2 év alatt elsöpri a választói többség, akkor az elégedetlenség most már Magyarországon. Én azt hiszem, hogy az új kormányunk nemzeti kormány lesz, akár tetszik neki, akár nem. Élesen fogalmazok. Miről van szó? Hát egyszerűen a nemzeti érdekérvényesítés egyik alapja, hogy hát itt tényleg etnikai honvédelemről van szó. Múltkor a beszélgetésünk hevében rögtönözve ugye szellemi önvédelemről szóltam, Szabó Zoltán nyomán szellemi honvédelemről van szó, és etnikai honvédelemről. A magyarság apadóban, a magyarság lélekszáma apadóban, nagyon kevesen vagyunk, hát legalább azt a keveset még mentsük meg, amely megvan. Kaptam én bírálatot is a legutóbbi beszélgetésünk után, bőven érkeztek bírálatok, hogy hát éppen mindkettőnk által tisztelt Bognár Elizabeth írta, hogy a külhoni magyarság óriási erőfeszítést tett a leszakított területek megsegítésére. Ennek óriási pénzeket küldtek Erdélybe, Kárpátaljánra, Felvidékre, Délvidékre. Ez való igaz. Ez való igaz, de ugyanakkor én mondanék, mert éppen az amerikai magyarság helyzetéről beszéltem, hogy 1980-ban az Egyesült Államokban még 1.776.000 polgár vallotta magát magyar származásúnak, 10 évvel később már 200 000-rel kevesebb, és újabb 10 évvel később már szintén ennyivel kevesebb. Most nagyon érdekes, 1.700.000 magyarból ma csak 180 000 beszéli otthon az anyanyelvét. Tehát anyaországi segítség, állami támogatás, állami akarat nélkül el fognak süllyedni a magyar szigetek a világban. Ezt kell látnunk. Igen, hát Elizabeth írja azt is, hogy végül is, ha itthon nem becsülik meg, már még nem becsülték meg, szinte szándékosan távol tartották őket az anyaországtól. Hát persze, hogy kiöregszenek és elfogynak, már Vas Albert is erről írt annak idején, erről keserget, és írja Elizabeth. Tudja azt, Ferenc, hogy az utóbbi 8 évben a magyarok haza sem jönnek? Nem kíváncsiak arra, ami az országban folyik. Éppen elég nekik az a szenny, amit olvasnak a nyugati sajtóban Magyarországról, amivel jó néhányan próbálják ugyan felvenni a harcot, de hiába. A hazai zugliberálisaink az úgynevezett közvéleményformáló értelmiség teljesen hamis és tosz képet vetít Magyarországról. Az Egyesült Államokban bennünket antiszemita és cigánygyűlölőként tartanak számon, ezt megköszönhetjük a pesti társulatnak. Hiszen ők tudósítják az amerikai lapokat, meg a nyugati liberális ilyen sajtót. szempontból is, tehát a magyarságképet illetően ilyen szempontból is rengeteg lesz a tennivaló, de én a lényegre térnék vissza. A jóból nagyon kevesen szoktak visszatérni a rosszba. Hát egy nyugati megállapodott életszínvonalat szavatoló világból, ahol munka is van, ahol valamiféle karrier is építhető, ahol családvédelem van, hát ebből a szörnyűségesen lerombolt magyarországi világba ki akar visszajönni. Vannak jó érzésű emberek. Hát új Magyarországot kell teremteni, és olyan körülményeket, mert akinek pénze van és hazajöhet, jöjjön haza. Magyarok vásárolják meg a magyar termőföldet. Ők indítsanak be itt vállalkozásokat. Ehhez megfelelő adópolitika is kell. De hát ez igazi bevándorláspolitika is kellene. Én nagyon remélem, hogy nincsenek titkos háttérmegállapodások politikusok részéről, hogy kiket kell ide betelepíteni, mert ha a kórházi vízidíj és napidíj érdekében elmentek az emberek szavazni, és leszavazták ezt a gyalázatot, a magyar bevándorláspolitika alapkérdését is semmilyen háttéralkut nem fogadhatunk el semmilyen párt részéről. Csak magyarokat kell visszatelepíteni, jöhetnek külföldiek is, de nem szervezett állami támogatás formájában. Igen, hát bízzuk ezt már az új magyar nemzeti kormányra. Miklós, köszönöm, hogy itt voltál. Én is köszönöm.